Sziasztok, hölgyek, urak! Ez itt a Habzsidőzsi Londonban. A YouTube csatorna az angliai életérzésről, amiben több százezren élünk itt mi, magyarok. A mai részből kiderül, hogy mi történt, amitől a tragikomédián végre jóra fordult, a sok nehézség után, és az is, hogy mi annak a weboldalnak a címe, ami eddig olyan volt számotokra, mint Kalambó felesége, mert mindig csak szó volt róla, de még sose láttátok. De a videó végén elárulom nektek. Már ne kattintsatok sehova, szegezzétek a szemetek a képernyőre, a show folytatódik. Pa-parará! Ez itt London, ahova minden nap emberek tízezrei érkeznek London 5 repterén keresztül, és ebből az iszonyat nagy számból több ezer az, aki egy céllal jön ide, méghozzá azért, hogy munkát vállaljon Angliában. Mindenkinek megvan a lehetősége, hogy egy nyugati országban éljen és dolgozzon. Olyan könnyen mondjuk ki azt a két mindent meghatározó szót, hogy elmegyek innen, mintha nem is egy ekkora volumenű dologról lenne szó, és senki sem gondol bele a nehézségbe. Nem is akar belegondolni, mert nincs más lehetőség, vagy megy, vagy pedig marad, és vegetál tovább otthon. Úgy gondolom nagyon fontos, hogy meglegyen bennünk ez a fajta hozzáállás, hogyha menni kell, mert a körülményeink élhetetlenek. Akkor menjünk! Bele kell vágni és jó irányba terelni az életünket. Még tisztán emlékszem az érzésre, amikor megérkeztem és éreztem a pénz illatát a levegőben, és csak arra tudtam gondolni, hogy milyen egyszerű is lesz itt sok pénzt keresni. Bele sem gondoltam, vagy inkább nem akartam belegondolni, hogy bármilyen nehézségbe is fogok ütközni itt Angliában. Minden új volt, és nagyon élveztem ezt a helyzetet, és nagy izgalommal fedeztem fel a körülöttem lévő új dolgokat. Na de ekkor jött a fekete leves. Itt vagy egy idegen országban, nem beszéled a nyelvet tökéletesen, így minden nehezebb elintézni magadnak, így valamilyen szempontból kiszolgáltatott helyzetben vagy. A munkahelyen is kihasználják, hogy te csak egy bevándorló vagy, és konkrétan hülyének néznek. Szóval iszonyat nagy akaretörő kell a kezetekben, hogy a nehézségeken túlendüljünk, de idővel minden könnyebb lesz, és olyanra alakíthatjuk a körülményeinket, amilyenre csak szeretnénk. De mindenhez idő kell, amit nem sokan bírnak kivárni, és inkább hazamennek, de ha kitartó vagy és kivárod, míg a körülmények úgy rendeződnek, hogy ideálisak legyenek a számodra, akkor már tényleg jól fogod magad itt érezni. Már több mint fél éve dolgoztam szakácsként az olaszoknál, és már beletanultam teljesen a mesterfogásokba, szóval istenien tudtam spagetti tésztát nyújtani és pizzát kerekíteni. Egyik nap délutánra mentem dolgozni, és már amikor beléptem az étterembe, éreztem, hogy valami nincs rendben, mert a brazil nő helyett a brazil faszival kezdtem a műszakot. Futótűzként terjedt a hír a személyzet tagjai között, hogy balhé volt a pizzaszakács és a kolléganőm között, de én egyáltalán nem csodálkoztam a történteken, amilyen stressz van a konyhán egy-egy műszak közben, így nagyon könnyen kialakul a veszekedés. Már hetek óta forrott a levegő az olasz pizzaszakács és a brazilok között, párszor kicsit össze is kaptak, de sosem volt komolyabb. Például ha végeztünk a műszakkal, akkor általában maradtunk még az étterem bárjában, hogy megigyunk egy sört, dumáljunk kicsit, szóval egyszerűen csak lazítsunk és feloldjuk a napi feszültséget. De a dél-amerikai jómadarak sosem maradtak, sokszor még direkt hamarabb is összevágták a műszakvégi takarítanivalót és húztak haza. Szóval ezáltal sosem engedték magukhoz közelebb a kollégáikat, és a napközben kialakult feszültség feloldatlan maradt. Így olyan feszültség volt a pizzaszakáccsal is közöttük, mint egy megfeszített húr, ami már csak másodpercekre van a szakadástól. Ebben az ominózus műszakban is, amikor a legcsúnyábban összevesztek is forrt a levegő, és mindkét fél csak a tuti indokot kereste, amivel beleköthet a másikba, és hát sikerült is valami banális hülyeségen úgy összeveszniük, hogy az olasz faszi nem éppen szép szavakkal élette a tüzes dél-amerikai nőt. Most rá lehet néznem, most ki ez? Vagy hogy néz ki? Azt mondja. Fú, hát nehéz szépen mondani, mert csak nem mondhatom ki, amit valójában mondott a csávó, de megpróbálok szépen fogalmazni. Szóval a vita hevében azt mondta a nőnek, hogy még arra sem lenne jó, hogy egy alkalmas éjszakán magáévá tegye. Mi az, hogy nem tudod megdugni Tatjánát? És mindezt a vendégek előtt ordítva, mivel a konyha teljesen nyitott volt az egyik oldalán. Olyan volt ez a mondat ebben a vitában, mintha az égő tábortűzbe benzint öntenél. A nőben úgy fellobbant a tüzes latin vér, hogy az már szemmel is jól látható volt, és olyan égtelen haragra gerjedt, mint a magyar nép az internetadó bevezetésének hallatán. Ha-ha! Rágom én a lényeget. Láttam én már brazil szappanoperát. Azért nem tetszett a nőnek ez a mondat, mert ő pont az ellenkezőjét szerette volna hallani. Megkúrom a ribancot, ott hátul! Bal oldalon lesznek Megkúrom a
Valahogy még kibírta a műszak végéig, de azután már nem jött be többször és beteget jelentett, majd egy hét után felmondott. A másik brazil még dolgozott a héten, majd ő is lelécelt a picsába. Ott maradtam egyedül az előétel részlegen, mivel csak 3-an dolgoztunk itt, és ekkor jött el az én időm, és rájöttem, hogy ennél alkalmasabb pillanat nem lesz, hogy elérjem a célom, és fizetésemelést kapjak. Szóltam is a főszakásnak, hogy beszélni szeretnék vele a jussomról, és ezután egy hétig kerülgettük egymást. Majd jött a számára elkerülhetetlen pillanat, és muszáj volt tárgyalnia a továbbiakról. Felvázoltam neki, hogy én már egy éve dolgozok szakácsként, és mindvégig minimálbért kaptam, tudok mindent az előétel részlegen. Ha úgy adódott, akkor a rám bízott embereket is betanítottam, és ezután is befogom, szóval megtisztelne vele, ha ezt a tudást honorálná fizetésemelés formájában is. Olyan fejet vágott, mintha a fogát húznák, és nagyon nem fülett a foga a 1,5 fontos fizetésemeléshez óránként. Így megpróbálta lealkudni 1 fontra az összeget. Hát mit gondolsz te? Azt hiszed, hogy a piacon vagy? 1,5 font és pum-pum! Elmondtam neki újra a pozitívumaimat, amit tudok nyújtani, ha megkapom a pénzt, és hogy nem szeretném itt hagyni én is az éttermet egy ilyen kis apróság miatt. De főnök, tudja, hogy szüksége van rám, és megérdemlem azt a kis extra dellát. Még ekkor sem kecsegtetett semmivel, de biztosítottam róla, hogy bízok benne. Megveregettem a vállát, és ezzel le is zárult a kis alkudozásunk. Várható volt, hogy valami ügyefogyott új olasz szakácsot állítanak be mellém, aki azt se tudja, hogy melyik bolygón van, és ezen a bolygón melyik nyelvet beszélik. Én ezt semmiképpen nem akartam, és valamilyen szinten kontrollálni akartam, hogy kivel fogok együtt dolgozni a jövőben, így beszéltem a főszakáccsal, hogy Dodi lenne a legalkalmasabb ember, aki kitűnő segítségem lenne az előételeknél. Dodi ekkor már reggeliztető szakácsként dolgozott, de az emberhiány miatt gyorsan átigazolt az én részlegemre. Gibril Cissé átigazol? Hűbakkere! 2 hét múlva, amikor munkába mentem, ott ült a főnököm a családjával az étterem teraszán. Már messziről láttam, hogy engem sasol, és mire odaértem, csak annyit kérdezett, hogy megkaptam a fizetésemelést, mert intézkedett, és a fizetésemet már az új órabéren kellett kapjam. Hát örömmel konstatáltam neki, hogy kurva jó! Innentől kezdve sokkal jobban szerettem ott dolgozni, mert láttam, hogy van értelme keményen melózni, és nem kell minimálbéren tengődnöm életem végéig. Sokkal felelősségteljesebb volt a munkám, mivel én feleltem az előétel részlegért, hogy minden rendben menjen, de nagy segítségemre szolgált, hogy Dodi is ott dolgozott velem, akiben megbíztam, és tudtam, hogy ő sosem fogja összecsapni a munkáját, és mindig tisztességesen megcsinálja az előkészíteni valót is, nem úgy, mint a lusta brazil. Mivel 2 ember mínuszban voltunk, ezért számítani lehetett rá, hogy új kollégát köszönhetünk a konyhán, akivel nekem és Dodinak együtt kell dolgozni, hogy meglegyen az előétel részleg létszáma. A múltbéli történések miatt elég keserű szájízzel vártuk az új kollégánkat, mert tudtuk, hogy az előétel részlegre nem Jamie Olivertől és Gordon Ramsaytől fog valaki átjönni, hogy elkezdjen ott dolgozni a szarban tapicskolós konyhán. Nem sokat kellett várni, és már jött is az első jelentkező, aki egy portugál fiatalember volt, akinek még szakirányú végzettsége is volt, amit egy itteni szakácsiskolában szerzett. Bár így visszagondolva jobb lett volna, ha nem lett volna neki semmilyen papírja róla, hogy tudja, hogy kell tüsténkedni a konyhán, mert akkor kevesebb lett volna vele a bajunk. A csávó nem volt egy együgyű idióta, mint a nagy átlag, és látszott, hogy van valami fogalma a konyhai munkáról, és szépen meg is csinálta a rábízott feladatokat, de a gond ott volt, amikor meg lett dicsérve érte, hogy az IQ szintje már megközelíti a 2-es szintet, és majdnem elírja a csukjás majomét, mert ettől a kis energialökettől teljesen megrészegülve másnap már azt gondolta, ő mindent jobban tud a konyhán, és ahelyett, hogy megcsinálta volna a rábízott feladatokat, inkább visszakérdezett állandóan, és neki mindig volt egy jobb módszere mindenre, így sajnos rövidesen meg kellett tőle válnunk, hogy az étteremlánc egy másik tagját erősítse szakértelmével. Jött is gyorsan a második jelentkező, aki egy idősebb olasz úriember volt, akivel emberileg tényleg nem volt bajunk, mert jól el lehetett vele lenni, nem okoskodott bele semmibe, pedig a kora meg lett volna hozzá, mivel volt vagy 50-55 éves. Vicces volt, és helyjel közel meg is csinálta, amire megkértük Dodival, már ha nem felejtette el, amit mondtunk neki, mert szegény elég feledékeny volt, és ha egyszerre kapott 4 feladatot reggelre, amivel el kellett készülnie 2 óra alatt,
akkor jó, ha az utolsóval elkészült, mert csak arra emlékezett szegény. Még ezt is megbocsátotta neki az ember, de amit szerviz közben leművelt, az maga volt a Charlie Chaplin és Benny Hill egy személyben. Komolyan mondom, ha felgyorsítva visszanéztem volna valami Benny Hill zenére, akkor vicces is lett volna, de nekem és Dodinak élőben egyenes adásban kellett vele szerencsétlenkednünk a konyhában, és nekünk inkább sírni támadt kedvünk a produkció láttán. Három a magyar igazság, tartja a mondás, és Anglia ide vagy oda, itt is érvényesülni látszanak ezek az évszázados igazságok. Dodival naívan azt gondoltuk, hogy vége a kabarénak, és nem létezik, hogy a harmadik leendőbeli kollégánk is valami agyolágyút lesz, de az élet nem kívánságműsor, és harmadszorra se volt szerencsénk is. Megkaptuk Tunézia gyöngyszemét, a sivatag fényét, a tevepásztorok legjobbikát. Egy fiatal srácot, aki azt se tudta, hogy hol van és mit csinál, de ezt jól ellensúlyozta a mértetlen lustaságával. Kb. Arról szólt a történet, hogy én és Dodi cimborám reggel jól feltöltöttük a részleget és előkészítettünk mindent estére. Ő nagyságra bejött dolgozni, és az esti szervizben kiürítette a hűtőt pofátlanul úgy, hogyha volt is egy kis szabadideje, az sem a másnapra való készülődésre fordította, hogy ennek a két szerencsétlen magyarnak kevesebb dolga legyen másnap. Egy jó darabig bírta is a kiképzést, de nem sokkal később már nem jött be dolgozni, és felmondott, mert nem bírta a munkakörülményeket, hogy itt bizony dolgozni is kell. Ez az olasz konyha is, maga az étterem is amolyan nemzetek olvasztó tégeje volt, és mindenféle ember megfordult benne. A legtöbben az Európai Unió országaiból származtak, de voltak itt Brazíliából, Venezuelából, Oroszországból és Dél-Afrikából is. Ahány ház, annyi szokás, ennek a mondásnak az értelmét is itt ezen a konyhán dolgozva sikerült megértenem. Minden országnak megvannak a maga hagyományai és szokásai. Tunéziában például nem isznak alkoholt a vallásuk miatt, így mereven elhatárolódnak bármi nemű alkoholos ital fogyasztásától, és igencsak megvetik azt, aki enged a csábításnak, és mégiscsak leörpint egy-két pohárral a kis mennyiségben gyógyszer, nagy mennyiségben kurva jó! A tésztaszakács kollégám nem éppen számított hithű muzulmánnak, és ő igencsak hódolt a szenvedélyeinek, és ivott alkoholos italokat nem kis mennyiségben. A kokainozás mellett természetesen. Mert nem inni kell, nem inni, hanem kitalálni valami megoldást, érted? Egy átlagos műszakja a kollégának úgy festett, hogy megjelent délután 4-kor félrészegen az előző napi buliból, és úgy nézett ki, mint akire ráfér egy laza 7 alvás. Hogy pár csík felszippantása után már sokkal boldogabban látott neki a munkának. Valahogy végigszenvedte az adott műszakot, ami csak úgy sikerülhetett neki, ha csak a végcélra koncentrált, hogy jaj de jó, mindjárt vége a műszaknak és mehetek haza. Lefekszek aludni és reggelig alszok. Hát rohadtul nem erre gondolt, hanem inkább erre. Mindjárt vége a műszaknak és kezdődhet a következő buli! Nap végén a legutolsó teendő a takarítás. Mindenkinek ki kell takarítani a saját részlegét, majd közösen felmosni a padlót. Most nincs is ezzel semmi gond, mert hiába vagy halálosan fáradt egy húzósabb nap végére, annyi energia azért még marad benned, hogy ennek a kötelességednek is eleget tégy. Nos igen ám, de ha te egy későig elnyúlt buliból jöttél dolgozni, és a lelket különböző tudatmódosító szerek tartják benned, és már műszak közben is söröztél vízivás helyett, akkor igencsak leredukálódik a munkaképességed a műszak végére. Szerencsétlen tésztaszakács kollégám is alig állt a lábán nap végére, és a nyeles kefével való padlósuvickolás már az utolsó csepp volt nála a pohárban, és egész egyszerűen kidobta a tacsot. Azt a kurva! Ha nem vagyok ott, el sem hiszem, hogy ez történt a konyhán, de sajnos nem ez volt az utolsó eset. A csávó annyira keményen nyomta ezeket a szereket, hogy műszak végére rendszeresen padlón volt, és egyik alkalommal szó szerint, mert az öltözőben találtak rá epilepsziás roham közben. Szóval nagyon kemény volt, hogy némelyik ember milyen szintű önpusztításba kezdett itt Londonban, és arra baszták el a pénzüket, hogy minden nap bulizzanak. A buliban nem is lenne gond, mert mindenkinek ki kell engedni a fáradt gőzt, a baj ott kezdődik, ha valaki nem tudja tartani a mértéket, és napi szinten költ 50-100 fontot arra, hogy kirúgjon a hámból, és ha nem London üzleti negyedében dolgoz, akkor nem is tudod megtenni mindezt. De másik kollégám erre is megtalálta a tökéletes megoldást, és drogot árult a többi munkatársamnak. Nagyon sok mindenki látja meg a piaci rést a drogbizniszben itt, és kezdi árusítani a cuccost a környezetében,
Valaki csak azért árul, hogy saját szükségleteit fedezze, de ez a bizonyos kollégám emellett a szükséglete mellett komoly bevételi forrás is látott ebben a bizniszben, és úgy gondolta, ebben az étteremben ezt is meg lehet tenni, és leplezetlenül űzheti a tevékenységét. Nos, igaza volt. Hé, bátyja! Kóla, hernyó, haska akcióban van ma. Ha 2-t veszel, 3-at kapol. Ezzel végére is értünk a mai résznek. Ha kíváncsi vagy a történetem folytatására, akkor kérlek tarts velem legközelebb is. Eljött az idő, hogy ejtsek pár szót az egyik oldalról, amit sokáig fejlesztettem nektek, és végre már elkészült. Engedjétek meg, hogy bemutassam pár mondatban. Már régóta tervezek készíteni egy felületet a magyaroknak, akik ide készültek Angliába, és nektek is, akik már itt vagytok egy ideje, amin el tudjátok érni egymást szolgáltatásaitokkal és termékeitekkel. Sokat gondolkodtam, hogy mi lenne erre a legalkalmasabb, és arra jutottam, hogy egy apró hirdetési oldal minden igényt kielégítene. Megnéztem az összes már működő apró hirdető oldalt, amik angliai magyaroknak készültek, és ezek hibáit kijavítva megalkottam a saját oldalam, az angliaiapró.hu-t. Nagyon büszke vagyok rá, mert ez az oldal az angliai magyarok legkönnyebben használható apró hirdető oldala. Kérlek, próbáljátok ki az oldalt, adjatok fel hirdetéseket és böngészétek a már meglévőeket. Bízom benne, hogy hasznotokra fog válni és örömöteket lelitek majd benne. Köszönöm a figyelmet, én Gergő voltam Londonból. Sziasztok!